Nem tudom, hogy hova. Hova adjak puszit? Hozzá kéne neked hajolnod. A picsába. A picsába. Mert nem tudom, hogy lesz. Most mit küldött meg? Hát embernek, mert mindjárt szomjam. Ezt a videózik vágod. Videóz már! Ez a néni a Kicsit a vonába. Csak kicsit. Tulipán! Kicsit nagyon. És ezt tudod milyen? Megvan még a szigézesel. Itt van. Csak kisúszál. Ott van, bent. Jaj, szia! Hallod? Kenny söved van! Kenny, Steve! Nem tudom, nekem egy olyan szítsam! Ahogy azt kellett. Jaj, már kellett. De minek voltak? Így komolyra fel vagy. Na, mit tettünk? Semmit. Közöse. Ja, az elszem. Segítsek. Helyreigazítom. Még meleg. Okom olyan. Mutasd! Szia vagy! Mi ez? Kit vagy bent? Várteszi bírod. Anyád, meddig ott elhúzva a boxered, várj! Az olyan, mint a idén, Levinek a dédapja. Várjál! Jól, mit csinálsz? És te kibírod. Hagyjál már, mi a köcsöm ezt a felolvani? Jaj, ne, azt tudod. Hagyjatok! Na szóval most akkor elmondom, hogy mit tanultunk. Az, hogy kurva meleg a boxer, akkor ennek a faszra. Tetszik, várjál! Viszont szóval sem futni, sírre lépni, ülni, feküdni simán. De ez így magadja. Mi ez az ilyen? Ez olyan, mint a... Amúgy ez olyan, mint egy két golyó, ez meg mi bazd meg valami impotens. Két farka! Menj ma! Ma! Menj ma! Milyen? Hát látszuk pont, ami négyedni a fejes faszra. A fejed van négyed faszra. Most lehet magad, hogy ott Na, most egy... És nekem mondod, mert én ebből nem iszom semmit. Kapcsolom már a kamerát, itt a lámpalázom. Nincs kamerát. Adjon nem, hogy csak köszönnek a jövőnek. Itt a lámpalázom. De ne feltéttem már valahol? Nem. Na, menjél ma! Menjél ma, tudod? Mennyi ma? Ja, hólás! Azt is fölvetted, hogy én... Nem hozzá. Ezt teszed fel, jó? Jó. Most töltsd meg.